2 évvel ezelőtt, ha még emlékeznek rá, táncolni akar, szóval ahol öröm a muzsika, mely összeköt és körülölel. A szereposztás a következő. Muzsikus Péter, Fenyvesi Barnabás, muzsikus Pál, Ormos Veronika, Dob bácsi, Szilágyi Barnabás, tornászlány, Kis Gréta, hegedű, Hosszú Dorina, és a táncosok iskolánk Forgó Rózsa táncegyüttesének táncos lányai. Felkészítő tanáruk Gordos Anna. És mint oly sokszor már köszönjük neki, hálás segítője volt iskolájának. A díszleteket Kutasiné Kulcsák Krisztinának, Szentner Juditnak, Szentner Katalinnak és tanítványaiknak köszönjük meg. És azt, hogy Ránki György Muzsikus Péter Hangszerországban című gyermekoperájának részletei felcsendülhetnek ma este, Bolyosné Pető Ildikónak, aki a zongorán varázsolja ide nekünk a zenekart. Nagyon köszönjük. A kicsinyek kórusát Szabó Ágnes vezetgeti a Bűvösföldön, és Lackó Márk Kürtszavára indul a kalandos utazás Hangszerországba. Hangszerország! Ha-hó, ha-hó! Itt vár a sok látogató! Thank you.